Halleluja! Jól vagytok? Többeket megérintett a Szent Szellem, úgy látom. Dicsőség az Úrnak. Ne ijedjél meg, ez teljesen normális. Isten tiszteleten, amikor az Urat meg lehet tapasztalni. Nem egy ismeretlen valakiről beszélünk, hanem egy olyan személyről beszélünk, akit ismerünk személyesen, és akivel személyesen lehet találkozni. És Jézus Krisztus noha most a mennyben van, de elküldte a Szent Szellemet, aki mindenütt jelen tud lenni. Itt ezen a helyen is, ahol Isten dicsérik az emberek, ugyanis Isten az ő dicséretében lakozik. Az ő népének a dicséretei között lakozik az Úr, és amikor Isten dicsérjük, Isten magasztaljuk, akkor megerősödik az Úrnak a jelenléte, leszáll ránk Istennek a jelenléte, mert ő szeret velünk lenni, és szereti ezt az atmoszférát, a dicséretnek az atmoszféráját, az imádásnak az atmoszféráját, és amikor ezt tesszük teljes szívünkből, teljes lelkünkből, nem adjuk fel, nem hagyjuk félbe, akkor egyre erősebb lesz Istennek a jelenléte, és meg tud erősödni az Úrnak a jelenléte az életünkön, és amikor megerősödik az Úrnak a jelenléte, akkor ő cselekszik is. Ő nem egy ilyen tornából felmentett Isten, Jézus Krisztus, hogy ahol megjelenik, nem történik semmi se, hanem ő nagyon is erőteljes személyiség, nagyon is sportos személyiség, tele van erővel, tele van képességekkel, alkotó erővel, teremtő erővel, és mi azért járunk, azért tiszteljük az Urat, hogy ezt megtapasztaljuk. És ez a gyülekezet ezerről híres, hogy itt meg lehet tapasztalni Istennek a jelenlétét, és ezért fontos az, hogy ez újra és újra elkezdjen működni az életünkben, ne váljon ez a gyülekezet egy ilyen gyomos kerté, mert sok gyülekezet egy ilyen gyomos kerté válik, de fontos az, hogy ezektől megtisztuljunk, megtisztítsuk a szívünket a gyomoktól, a szellemi terhektől, kötelékektől, falaktól, szellemi falaktól, mert ezek akadályozzák az Istennek a munkáit. Nem mindenhol működik Isten. Nem tudom, hogy észrevetted-e. Nem mindenhol és nem mindenkor működik Istennek a jelenléte, hanem akkor működik Istennek a jelenléte, amikor megvannak ennek a feltételei. És az egyik legfontosabb feltétel ennek, hogy a szívünk tiszta legyen. Hogy hit legyen a szívünkben, tiszta legyen a szívünk. Amikor például Kornélius házára leszállt a Szent Szellem, akkor azt mondták róluk, csodálkoztak a zsidó vezetők, a gyülekezetnek a vezetői, hogy hogyan történhetett ez meg, hogyan létezik ez, hogy pogányokhoz bementél, és leszállt a Szent Szellem. És még csak meg se voltak keresztelkedve. Nem tettek bűnvallást, nem tértek meg még, hanem csak hallgatták az igét, csak ott voltak. Csak részt vettek az összejövetre, mint hogy most is történt, hogy még nem prédikáltunk, még nem imádkoztunk igazából, hanem csak dicsértük az Urat, és leszállt a Szent Szellem. És azt mondja Péter, hogy a szíveket ismerő Isten volt az, aki betöltötte őket. Hogy hitáltal tisztította meg az ő szívüket. Hogy amikor hallgatták az igét, és elfogadták az igét, ezek a pogányok, ez a Kornélius, ez a százados, ez a római katonai vezető, amikor hallgatta az igét, amikor részt vett az Isten tiszteleten, akkor a Szent Szellem megtisztította a szívét. És ez a Szent Szellemmel való betöltekezésnek a legfontosabb feltétele, hogy a szíved meg legyen tisztítva, hogy tiszta legyen a szíved, és amikor ezt látja az Úr, akkor leszáll rád, és elkezd betölteni, elkezd feltölteni, megújítani, elkezd cselekedni az életedben, és erre van nekünk szükségünk. Tiszta szívre van szükségünk, Szent Szellemre van szükségünk, még nagyobb kenetre van szükségünk, Istennek még nagyobb erejére van szükségünk. És ezzel kapcsolatosan szeretnék felolvasni egy igét, hogy ezek a feltételek, ezek teljesüljenek, hogy hogyan tudnak ezek teljesülni az életünkben. Úgy gondolom, hogy Kornélius például egy nagyon szorgalmas ember volt, szorgalmasan kereste Istent, böjtölt rendszeresen, adakozott rendszeresen, nem egy ilyen tahonya, tivornyázó ember volt, nem egy ilyen hedonista, élfhajhász ember volt, hanem nagyon is istenfélő ember volt már eredendően. És kereste az Urat böjtölésekkel, imádkozásokkal, adakozásokkal.
És mondja is az Isten Péternek, és Kornéliusnak, hogy meghallgattattak a te alemizsnáid, és a te imáid. Azok emlékezetbe kerültek Isten előtt. Azaz Kornélius nem volt egy ilyen semmitre való ember, semmit tevő ember, nem volt egy lusta ember, hanem ő nagyon is tisztában volt arra, hogy neki szüksége van Istenre. Tisztában volt arra, hogy szüksége van változásra, hogy vannak problémák az életében, vannak kötelékek az életében, vannak függőségek az életében, és ezért elkezdte keresni Istent kitartóan. Elkezdett kiáltani az Úrhoz. És Isten meghallgatta az ő közeledését, és neked is ezt kell tenned, hogy először neked kell közeledned Istenhez. És amikor ezt megteszed, hogy betöltöd a feltételeit az Istennel való találkozásnak, akkor ő pedig ki fogja tölteni rád a Szent Szellemet. És fog működni a Szent Szellem az életedben. És fog neked Isten kegyelmet adni, és meg fog szabadítani téged, meg fog gyógyítani téged, meg fog érinteni téged, és mindennapos kapcsolatod lehet az Úrral. Ezáltal. Példabeszédek könyvéből, a 24-es részből, a 30-as verstől szeretném felolvasni Istennek az igéjét, csak 2 verset. Példabeszédek 24-30, ami így szól: a rest embernek mezejénél elmentem, és az esztelennek szőlője mellett. És íme mindenütt felverte a tövis, és színét elfedte a gyom, és kőgyepűje, azaz a kerítése elromlott eddig. Tehát a restembernek a mezejénél elmentem, és az esztelennek szőlője mellett, és íme mindenütt felverte a tövis, és színét elfedte a gyom, és a kőgyepűje, kerítése elromlott. Ámen, eddig. És nagyon érdekes az, hogy mind a mező, mind a szőlő az egyháznak a jelképe, a gyülekezetnek a jelképe. És arról beszél itt Istennek az igéje, hogy a restembereknek a gyülekezete, a restembereknek a közössége az olyanná válik, hogy felveri mindenütt a gyom. És elfedi a gyom, és az kerítés az elromlik, és amikor ez megtörténik, ez nem egy szép látvány, nem tudom, hogy láttál-e már olyan kertet, ami tele van gyommal. Nekünk volt ilyen, nem a mi kertünkben, mi kertünk se volt csúcs, szuper mindig, de például a szomszédunk volt, hogy elköltözött, régen egy ilyen biztosító vette meg azt a házat és azt a kertet, és hát nem ment nekik annyira a biznisz, és akkor ott hagyták üresen állni azt a házat és azt a telket, és gyakorlatilag évenken keresztül senki az égvilágon semmit nem csinált azzal. És most gondolhatjátok, hogy milyen látvány volt a szomszédunkban közvetlenül. Akkor kimentünk az ajtón, kinéztünk az ablakot, tudod, mit láttunk? Egy ős erdőt. De szó szerint. Egy ős erdőt, egy ilyen bevehetetlen bozótost, és ez pár év alatt ezzé vált, pedig úgy rendezett volt egyébként, rendezték, foglalkoztak vele, csináltak vele, de pár év alatt őserdővé vált, bozótossá vált, tövis, ráadásul akác volt benne, akác kezdett el nőni ki rajta, és az akác az egy invazív faj, és az terjed mindenfelé, hogy már mi kertünkből is bújtak ki az akác sebeték, mert mindenfelé terjedt, a gyökerén keresztül ment tovább egyre nagyobb távolságra, és azt a helyet is, azt a kertet is, pedig nem nagy kertekről van szó, de elkezdte betölteni ez a növény. És ez történik azzal, akkor egy kerttel, egy mezővel, hogyha semmit az égvilágon nem foglalkozol vele. Ha ezt szerint, hogy ilyen legyen a kerted, egy bozótos, egy őserdő, akkor tudod, mit kell vele csinálni? Semmit. Ha azt szeretnéd, hogy a gyülekezeted egy őserdő legyen, egy bozótos, tudod, mit kell vele csinálni? Semmit. Ha szíved azt szeretnéd, hogy olyan legyen, mint egy bozótos, tele legyen tövissel, tüskével, tudod, mit kell vele csinálni? Semmit. Így magától terem. Láttál már olyan aki mondta, hogy na, vetek már egy kis gyomot a kertembe. Olyan kopár, olyan sivár ez a kert. Adjatok már, veszek már valamit, egy kis gyommagot. Melyik kertészetben tudsz gyommagot venni?
Én még ilyet nem láttam, hogy ezt árultak volna, hogy az interneten meg lehetne rendelni a gyommagot, hogy szeretnéd, hogy szép gyomos kerted legyen. Ezzel aztán nem kell foglalkozni, nem kell csinálni semmit az égvilágon, nem kell kapálni. Egyszer elveted, és aztán elterjed az egész kertbe. Tele lesz az egész kert vele. A legkényelmesebb megoldás a kertet számára, hogy egyszerűen, hogy a gyomok elkezdenek terjedni, elkezdenek növekedni, és azok növekednek, és tudod, miért van ez? Mert Isten, nagyon érdekes, megátkozta a földet. Az embernek, Ádámnak a bűne miatt, és ugye Isten megparancsolta Ádámnak, hogy ne egyenek a jó és a gonosz tudásának a fájából, és amikor ezt megtették, a kígyónak a hatására, befolyására, akkor amikor ezt Isten látta, akkor ez egy büntetés volt, ez egy retorzió volt az ember számára, és azt mondta, hogy emiatt, amiért ezt cselekedted, amiért bűnkövettél el, ezért átkozott legyen a föld te miattad. Azaz most a mostani föld, az a kert, amivel rendelkezel, az a föld, amit tapasztalsz, ez egy átkozott állapotban van, sajnos. Az ember miatt, az embernek a bűne miatt. És azt úgy átkozta meg Isten a földet, magát, hogy teremjen tövist, teremjen bogáncsot, azaz teremjen gyomot, olyan növényeket, amelyek károsak, amelyeknek semmi hasznuk nincsen. És azt is megparancsolta Isten Ádámnak, hogy te pedig műveld a földet, és a földből éljél, és a földnek a füvét egyed, és verejtékes munkával kell ezt tenned. Azaz egy kemény munkára van szükség ahhoz, hogy most már a termő erejét adja Isten a földnek. Nem csak arra van szükség, hogy imádkozzál, erre is nagyon nagy szükség van, hogy imádkozzunk, meg higgyünk az Úrban, de kemény munkára is szükség van. Nem szabad lustának lennünk most már, nem szabad lustának lennünk. Az ember ilyen gondtalan békességben szeretne élni, és amikor Ádám az Édenben élt, akkor szerintem gondtalan békessége volt alapjáraton. Nem kellett sokat dolgoznia szerintem. Teremtek a gyümölcsök, gyümölccsel kellett élni, Isten adott neki feleséget, segítő társat is kapott, ne egyedül kelljen csinálni. Én is, amikor mi is elkezdtünk egy kerttel foglalkozni, azért is beszélek erről, hogy szerettünk volna egy szép kertet csinálni, főleg a feleségem, és akkor így megtervezte, hogy szép kert legyen, és mindent megcsináltunk. Nálunk is azért voltak gyomok, azért ezt tudni kell, de azért levágtuk fűnyíróval, stb. Volt fű is, volt gyom is, így vegyesen. De gondoltunk, szeretnénk egy szép kertet, szeretnénk szép füvet, gyepet, szeretnénk virágágyásokat, főleg ő szeretett volna virágágyásokat, és ezért egy komolyabb ilyen befektetést eszközöltünk, így megkértünk egy kertész ismerősünket, ott lakott az utcában, láttuk azt, hogy azért tud valamit, szép a kertje, vannak szép pálmafák, stb. És akkor megkértük, hogy csináljuk meg, és akkor azt csinálták, hogy az egész kertről, a kert részről a földet így elvitték egy 10 cm-es mélységben. Nem egy nagy kertre kell gondolni, ilyen kis virágos kert, és ugye tele volt gyommal, és azt mondták, hogy hát ezt el kell teljesen, ezt ki kell cserélni ezt a földet, a régit, a rosszat, ami tele van magokkal, gyommagokkal, stb. Ezzel nem lehet mit kezdeni. Hanem ezt el kell szállítani, el kell vinni. Ki kell cserélni a földet, jó földre. És jó van, gondoltuk, oké, csináljuk meg, elvitték a földet, és hoztak friss, tiszta földet, nem tudom, hogy honnan szedik ezt az ilyen tiszta, gyomtalan földet, de valahonnan, lehet, hogy bányásszák, nem tudom. Mert hogy hogyan szedik ki a gyomot a földből, szerintem az egy talány. Hogy? Holdföldet? Az elég drága lenne szerintem. Na mindegy. Így hittünk így a marketing szövegnek, hogy akkor ez megoldja a problémát. És akkor kicseréltük, elvitték a rossz földet, hoztak új földet, hoztak gyepszőnyeget, így egy részre, így lefektették, tényleg nagyon szép gyep lett, volt ágyásszegély, azt lemulcsoztuk, hogy ne jöjjenek már ki a gyomok, mert az valamilyen módon így visszatartja így a gyomokat, stb. És
És akkor hát szépen is alakultatok dolgok, szép volt minden, és aztán eljött a tavasz, és akkor el is kezdtünk ültetni virágokat, stb. Fákat, egyre szebb lett, minden egyre szebb lett, de eljött a tavasz, és elkezdtek megint a gyomok kijönni. Kidugták a fejüket, pedig nem vettem gyommagot. Nem vetettem gyommagot, hogy most akkor szerintem a szomszéd se jött át, hogy akkor most jó, itt van ez a szép kert, most tönkre tesszük. Vetünk egy kis gyomot bele, hanem egyszerűen elkezdtek újra kijönni a gyomok, és azóta is így folyamatosan így csak jönnek. És hát mi pedig rájöttünk arra, hogy hát ezzel foglalkozni kell, nem elég csak egyszer egy nagyobb összeget erre rákölteni, hanem hetente, vagy szinte naponként így újra és újra ki kell szedni a gyomokat. Ki kell szaggatni a gyomokat. És hát ezt feleségem is látta, hogy hát ez azért sok munka, és akkor engem is bevont ebbe a nemes feladatba. Hogy megyek és segítsek neki, pedig én nem akartam nagyon így kertészkedni, gondoltam, jó, lesz egy szép kert, ezt megcsináljuk, aztán jó lesz így. Élvezzük, gondtalan békesség, gondtalan nyugalom. És majd ez fog így működni, és csak gyönyörködünk, és pihenünk, és élvezzük a dolgokat. De hát nem ez történt, hanem jönnek ki a gyomok folyamatosan, ettől függetlenül. És hát ő pedig bevont engem is, hogy akkor én is segítsek neki. És hát Ádámnak is Isten szerzett segítőtársat, feleségemnek is Isten szerzett segítőtársat. És most én segítek neki a gyomoktól megszabadulni. És hát ez úgy néz ki, hogy ez egy folyamatosan harc, egy folyamatos küzdelem. És hát még a kertészek is elmondják, hogy itt van egy ekkora kert, mondjuk egy 100 négyzetméteres kert, ez heti ennyi meg ennyi munkaórát jelent neked, mint kert fenntartónak. Most már okosodtunk, most már rájöttünk. Szóval ez hozzá tartozik. Ha van kerted, akkor van munkád. Most már nem vagy munkanélküli, hanem van munkád, és kell folyamatosan dolgozni azon a dolgon, hogy szép legyen. És ha dolgozol vele, hogyha teszed ezeket a dolgokat, akkor tényleg szép lesz. És tényleg tudsz gondtalan békességben így gyönyörködni benne, de újra és újra heti rendszerességgel azzal foglalkozni kell. És ilyen a szívünk is, nagyon érdekes. Hogy attól, hogy Isten minket megváltott, és megbocsájtotta a bűneinket, ne gondold azt, hogy most aztán gondtalan békesség, és semmi sem fog változni, semmi negatív dolog nem fog a szíveddel történni. Sőt, Jézus azt mondja, hogy csalárdabb a szív mindennél. Csalárdabb, hajlamos a gyomosodásra. Olyan, mint a föld. A szívünkről is úgy beszél Isten, mint a földről, mint a mezőről. Beszél arról, hogy a mezőbe vetett gabona, a mezőbe vetett búzamag az olyan, mint amikor a hitet hirdetik, mikor az igét hirdetik, hogy a szívünk az olyan, mint a föld, hogy hajlamos a gyomosodásra, és beszél is arról, hogy vannak olyan szívek, ami tele van gyommal, és amikor felnövekszik a búzamag, felnövekszik a kultúrnövény, akkor felnövekszik a gyom is, és a gyom megfojtja a szívbe vetett hitet, igét. És ilyenek a gyomok, hogy nálunk is vannak olyan gyomok, hogy mondjuk a fű nő mondjuk 1-2 centit, az meg nő fél métert ugyanannyi idő alatt. Meg frák úszik a növényre, a virágra, és körbetekeri a virágot. És így teljesen így tele. És nem az van, hogy kiszaggatod, hogy egyszer kiszakadott, hogy dövestől kiszaggatod, hanem nem tudod kiszaggatni a gyökerétől, mert tele van gyökérrel valószínűleg így a föld belül, alul, és onnan folyamatosan nő ki. És még nem találtuk, hogy ezt hogyan tudnánk így véglegesen így atomot neki, vagy nem tudom. Gyomírtó, igen, ezt nekünk is mondták, hogy gyomírtó. És valószínűleg meg is fogjuk ezt próbálni, de nekünk is szükségünk van arra, hogy a szívünkből ne ezek a nagy gyomok, ilyen böszmeségek nőjenek ki, hanem a kultúrnövények, a gabona, a búza nőjön ki a szívünkből, a hit nőjön ki a szívünkből, ne a káromkodás nőjön ki a szívedből, ne a paráznasság nőjön ki a szívedből, ne a mohóság nőjön ki a szívedből, hanem jó dolgok, jó gyümölcsök. Mert a szolgálatnak megvannak a jó gyümölcsei, amikor szolgálunk, amikor vetjük az igét, amikor szántunk, ennek jó gyümölcsei lesznek. De ehhez foglalkozni kell a szívünkkel, foglalkozni kell az életünkkel, és az ember azt tapasztalja, hogy imádkozol, és csak utána eltelik egy idő, és jönnek rád szellemi terhek, szellemi súlyok. Elkezdenek a gyomok nőni, elkezdenek a nehézségek
a gyengeségek, az erőtlenségek így megerősödni az életedben. Pedig imádkoztál, lehet, hogy még aznap imádkoztál, lehet, hogy egy csomót imádkoztál, és eltelik pár óra, és már érzi az ember, hogy már nem olyan érzés, mint amikor imádkozás után volt. Vagy most a dicséret után milyen jó volt Istennek a jelenléte. Éreztem egy ilyen nagyon könnyű jelenlétét. Felszabadító jelenlétét lehetett érezni az Úrnak. És bár mindig ezt érezni az ember. Olyan jó lenne. Olyan jó lenne hívőnek lenni. Olyan jó lenne kereszténynek lenni. Olyan jó lenne gyülisnek lenni, nem? Hogy mindig ezt érezni. Istennek ezt az erős, könnyed jelenlétét, felszabadító jelenlétét, hogy szinte a föld fölött jár az ember. Lemennek róla a terhek. Még a súlyok is szinte lemennek rólad. Hogy felszabadulsz, megkönnyebbülsz. És ez rendkívül jó érzés, és vágyunk erre, és ezért jövünk meg, ezért megyünk be Istennek a jelenlétébe. De elkezdünk prédikálni, mindjárt újabb terheket lehet tapasztalni. Vagy elkezded végezni a munkádat, a hétköznapokban is és újabb terheket tapasztal meg az ember. Ezért folyamatosan, szorgalmasan művelni kell a szívedet. Tenni kell azért, hogy megtisztuljon a szíved, hogy mindig egy ilyen tiszta, könnyű állapotba kerüljön a szíved, és akkor nagyon könnyű betöltekezni, Szent Szellem, hogyha ezt folyamatosan fenntartod. Napról napra ezt a tiszta állapotot, ezt a szent állapotot, akkor nagyon könnyű az Úrnak a jelenlétében járni, és akkor élvezni fogod a hétköznapokat is. Nem az lesz, hogy kiszáradsz, kitikkadsz, mire jön az Isten tisztelet, hogy teljesen már semmi élet nincs benned, semmi öröm nincs benned, csak a depresszió, csak a negatív dolgok, csak a kritikák jönnek belőled. Sokszor ezt látja az ember, hogyha nem imádkozik, nem foglalkozik az igével, akkor ezek jönnek ki. A gyomok, böszmeségek. A negatív dolgok, a hitetlenségek, átkozódások, ezek tudnak kijönni az emberből, hogyha nem foglalkozol a szíveddel. De hogyha foglalkozol vele, akkor mindig a szíved egy ilyen könnyű, tiszta állapotban van, és az Úr gyorsan be tud tölteni. Gyorsan rá tudsz szállni a Szent Szellem. És lehet, hogy nem vagy mindig tele Szent Szellemmel, 100%-osan, de van egy ilyen alap. Egy ilyen alapállapot, egy ilyen alapkenet, ami mindig ott van az életeden. És ilyen volt Péteréknek is a szolgálata, meg az élete, hogy mentek az imádkozásra. Még nem imádkozás után voltak, hanem csak mentek az imádkozásnak az órájára. Mert volt nekik ilyen, hogy imádkozásnak az órája. Volt rendszeres ima alkalom, Péterék. Tartottak rendszeresen ima alkalmat, mentek a templomba, mentek az Isten tiszteletnek a helyére, és még az ima alkalom előtt voltak, és megláttak egy koldust, aki kért tőlük egy sántát, és kért tőlük így pénzt, hogy adjatok nekem pénzt. És mondta Péter, hogy hát aranyunk és ezüstünk, az nincsen nekünk, hanem amink van, azt adjuk neked. A názáreti Jézus Krisztusnak a nevében kelj fel és járj. És amikor ezt kimondták, akkor valóban csoda történt, és felpattant az a sánta, és elkezdett ugrálni. Elkezdett szökelni, mert Istennek az ereje leszállt rá, és valóban helyreállította azt a sántaságot. Helyreállította a sérült részeket. És tudod, miért tudott ez megtörténni? Mert volt egy alapkenet. Istennek egy ereje, az Úrral való egy jó közösség, a Szent Szellemmel egy jó kapcsolat volt az életükben, és amikor ebbe a helyzetbe került, nem úgy mentek oda, hogy na most egy sántát. Hol egy sánta? Keresünk egyet. Hadd gyógyítsak egyet. Nem ezért mentek oda, hanem csak az Urat akarták keresni. Imádkozni akartak, dicsérni akarták az Urat, de mivel ezt folyamatosan tették, rendszeresen jártak ima alkalomra, rendszeresen jártak Isten tiszteletre, ezért már megerősödött az Úrnak a jelenléte az életükben. Volt egy alapkenet az életükön. Volt olaj a lámpásukban, volt olaj az edényükben. És amikor volt ez a szükség, meglátták azt a szükséget, hogy itt ez a sánta ember, nem azt mondták, hát ez... Nekem nincs erre hitem, nem tudom ezt megtenni, nem tudok imádkozni, érted, hanem persze, Jézusnak a nevében. Lehet, hogy még nem is csak imádkoztak, nem. Csak mondták azt, hogy Jézus nevében kelj fel és járj. És amikor ezt kimondták, akkor azonnal Istennek egy sokkal nagyobb ereje. Sőt, mondja is, hogy Szent Szellemmel megtelve. Mondta az Péter, hogy kelj fel és járj. És Jézus Krisztusnak a neve gyógyítson meg téged. És akkor ezt megtette, akkor egy óriási csoda megtörtént. És egy óriási változás történt abban az embernek az életében, és az a korlátozás, ami volt az ő életében, az megszűnt egy pillanat alatt. És ezért fontos az, hogy mi nekünk is legyen egy ilyen alapállapota
a hitnek, egy alapállapota a kenetnek, hogy ebben járjál nap, mint nap, és bármi szükség van, családodért kell imádkozni, gyerekedért kell imádkozni, férjedért, feleségedért, kell imádkozni, vagy megtámad egy betegség, újabb járvány, világjárvány jön, ne jöjjön, de ha ilyen is történne, legyél felvértezve ezzel szemben. Legyen benned a csoda, legyél a csodának az embere, hogy bármikor Istennek a csodatevő ereje fel tudjon szabadulni az életedben. Istennek a gyógyító ereje tudjon működni az életedben. Folyamatosan gyógyítson téged az Úr. És én is ezt tapasztalom, hogy amikor imádkozok, akkor folyamatosan gyógyít az Úr. Folyamatosan szabadít az Úr. Folyamatosan cselekszik Isten az életemben. És vannak ilyen hétköznapi csodák, hogy hétköznaponként, naponként Isten csodát tesz az életedben folyamatosan, hogyha az Úrral jársz. Úgyhogy foglalkozzatok a szívetekkel, és ne hagyjátok, hogy elnyomja a tövis, elnyomja a gyom, hanem ez egy folyamatos munka, egy szorgalomra van szükség, szorgalmas emberekre van szükség. És a gyülekezetben ugyanúgy. Ahhoz, hogy jó legyen a gyülekezet, jó legyen az Úrnak a jelenléte, ezt szorgalmasan kell csinálni Istennek a munkáját. Nem csak hébe-hóba, hogy hát most jól érzem magam, most eljövök Isten tiszteletre, most nem érzem jól magamat, most nem jövök el Isten tiszteletre. Hát ha ezt az ördög látja, hogy te akkor nem jössz el Isten tiszteletre, hogyha rosszul érzed magad, akkor tudod, mit fog csinálni? Rossz érzéseket fog neked okozni az ördög. Hogy ne érezz jól magadat. Betegnek érezd magadat, elesettnek érezd magadat, depressziósnak érezd magadat. Ő tud ilyet csinálni, neki erre nagyon nagy tehetsége van, nagyon nagy képessége van, hogy hogyan tud rossz érzéseket, rossz közérzeteket okozni, hanem amikor ezt érzed, akkor azért is csináld meg. Amikor ezt érzi az ember, hogy most nem bírom tovább, feladom, akkor is vegyél az Úrtól erőt, vegyél az Úrtól örömöt, és folytasd az Istennek a munkáját, folytasd az Istennek a szolgálatát, és akkor meg fogod látni, hogy ha szorgalmasan építjük a gyülekezetet, szorgalmasan végezzük Istennek a munkáját, akkor annak meg lesz a gyümölcse, és szép lesz a kertünk. Mert hogyha foglalkozol a kerteddel, foglalkozol a gyülekezeteddel, akkor egy szép kerted lesz. Ez szép gyülekezeted lesz. Ha viszont nem foglalkozol vele, hát az nem lesz szép. És akkor itt is ugye Salamon mondja, hogy a restembernek a mezejénél elmentem, és hát látta, hogy milyen a kert. Látta Salamon, hogy ez a kert, ez nem egy szép kert, ez nem egy vonzó kert, hanem ez egy szegénységi bizonyítvány, amit látok ebben a kertben. És nem gyönyörködött benne. Viszont, hogyha szorgalmas ember vagy, és szorgalmasan foglalkozol a kerteddel, akkor meg fogják látni azt, hogy rajtad, az életedben Istennek az áldása rajta van. És vonzó lesz az életed. Vonzó lesz a személyed. Nem lesz egy ilyen antipatikus ember, meg anszimpatikus ember, hanem vonzó ember leszel. Kellemes, kedves ember leszel, és nagyon sok barátod lesz ilyen módon. Jó kapcsolataid lesznek. Az ilyen szép kertes emberekkel így szeretnek így barátkozni. Látják azt, hogy te biztos gazdag vagy. Biztos jó ember vagy. Ugye mondják is, hogy aki a virágot szeret, ez rossz ember. Nem lehet? Biztos jó ember vagy. Hogy a szép kerted van. Úgyhogy legyetek szorgalmasak, és szorgalmasan végezzétek Istennek a munkáját, és hiszem, hogy meg lesz ennek a gyümölcse is. És egy jó gyülekezet fog épülni, Istennek egy vonzó munkája lesz itt, ebben a városban is, és erre óriási nagy szükség van, hogy az emberek ezt lássák, hogy megtapasztalható Istennek a jelenléte, és cselekszik az Úr közöttünk, úgyhogy erre bátorítalak benneteket, hogy ezért tisztítsátok meg a szíveteket, szabaduljatok meg a gyomoktól, rossz szokásoktól, rossz cselekedetektől, amik akadályozzák Istennek a munkáját, és Isten meg fog áldani benneteket.